Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Kovács Karácsonyi Dóra vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Segítik a vállalkozásokat, bérleti díj fizetési moratóriumot vezetett be Szekszárd polgármestere. Koronavírus teszt magánúton, Tolna megyében egyelőre még nem tudunk teszteltetni. Agrárlogisztikai központ határidőre elkészül a beruházás Bátaszéken. Segítenek a rászorulóknak, már közel 1000 csomagot osztott ki a szekszárdi önkormányzat. Nem kér bérleti díjat a városi ingatlanokban működő vállalkozásoktól a szekszárdi önkormányzat 3 hónapon keresztül. Ács Rezső, a település polgármestere azt mondja, a döntéssel a koronavírus miatti forgalomkiesés idején akarja könnyebbé tenni a cégek talpon maradását. Hasonló a helyzet a taxisokkal is, nekik helypénzt nem kell fizetniük. A cégek és a vállalkozók a kieső díjak megfizetésére később valószínűleg részletfizetési lehetőséget kapnak. 90%-kal esett vissza a forgalom ebben a szekszárdi látszerész üzletben. A cégvezetője azt mondja, kinyitni nincs értelme, leginkább ügyeleti rendben dolgoznak. Az üzlethelyiséget az önkormányzattól bérlik, de mivel nincs bevétel, nehezükre esne a bérleti díj megkeresése, ezért nekik hatalmas segítség, hogy az önkormányzattól 3 hónap fizetési moratóriumot kaptak. A moratórium nagyon jól jön, nagy segítség ez a kereskedők számára, így természetesen nekünk is. Reméljük, hogy a 3 hónap elteltével és a moratóriumot feloldva aztán egy megegyezéssel tovább tudunk jól működni. Arról, hogy az önkormányzat 3 hónapig nem tart igényt a tulajdonában levő ingatlanokban működő vállalkozások bérleti díjára, a város polgármestere döntött. Ács Rezső azt mondja, ezzel is segíteni akarja a cégeket, hogy könnyebben vészeljék át a koronavírus miatti forgalomkiesést. Nem csak az üzletek tulajdonképpen, hanem a taxis engedélyek, közszert használni engedélyek esetében úgy döntöttem, hogy 2026-30-áig egyfajta moratórium lép életbe, annak megfelelően nem kell fizetni a bérleti díjakat, illetve a különböző engedélyeknek a díjait. Ez nem jelenti azt, hogy véglegesen nem engedjük, hanem azt mondjuk, hogy egy kis levegőt adunk a helyi vállalkozásoknak annak érdekében, hogy ki tudják termelni az egyéb költségeiket. A polgármester azt mondja, a moratórium júniusi feloldása előtt még megvizsgálják egyszer, hogy szükséges lesz a könnyítés meghosszabbítása újabb 90 napra. Hiszen az a célunk, hogy a helyi vállalkozókat segítsünk abban, hogy fönn tudjanak maradni, tudják az alkalmazottakat foglalkoztatni, helyez pedig az önkormányzatnak az a segítsége, hogy az üzleteknek a bérleti díját mondjuk elhalasztja, vagy éppen az önkormányzati munkáknál őket hozza a helyzetbe, úgyhogy ezen dolgozunk most a következő hetekben, úgy remélem, hogy ez találkozni fog a vállalkozók igényével. A mostani könnyítések több mint 20 szekszárdi kisvállalkozót és a városban dolgozó taxisokat érintik. Móra Viktória váltja Haag Évát a szekszárdi közgyűlésben. Haag Éva a Fidesz-KDNP korábbi alpolgármestere még februárban mondott le mandátumáról. Móra Viktória 44 éves, 2 gyermeket nevel, végzettségét tekintve pedagógus. Mint eskütételekor mondta, a tolnai megyeszékhely gyarapodásáért fog dolgozni a 2023-ig tartó önkormányzati ciklusban. Jelenleg 2 féleképpen derülhet ki Magyarországon valakiről, hogy koronavírus fertőzött-e, a kórházban végzett ingyenes vizsgálat vagy magánlaborokban végzett fizetős teszt útján. A közkórházak laborjai azonban csak akkor végzik el a tesztet, ha azt a házi orvos indokoltnak tartja, magánúton viszont bárki kérheti a tesztet. Ám információink szerint Tolna megyében egyelőre nem végeznek teszteket, azokért vagy Budapestre, vagy Debrecenbe kell utazni. Pedig szükség lenne a tömeges tesztelésre, ezt mondja a Magyar Orvosi Kamara Tolna megyei titkára is. Koronavírus tesztet végeztet el a dolgozókon, mielőtt kiközvetítené őket különböző cégekhez, az egyik pécsi munkaerőközvetítő cég. Így bizonyosodik meg afelől, hogy a munkavállaló nem koronavírusos. Mi Magyarországon elsőként munkaerőkölcsönző cégként egy validált, és ez nagyon fontos laboratóriummal kötöttünk szerződést, akinek gyakorlatilag olyan teszt kapacitása és engedélye van, amivel orvosi leletként tud kiállítani bizonyítványt arról,
hogy az adott munkavállaló egészséges. Úgy tudjuk, a levet mintát Budapesten értékelik ki a szakemberek. A munkaerő közvetítő cég olyan koronavírus tesztet végeztet el, amiket a külföldi partnereik is elfogadnak. Ez a biztosabb választadó PCR-géppel végzett teszt. Az ehhez szükséges mintát orr- és garatnyálkából veszik le. Értesüléseink szerint ez a típusú szakemberek szerint megbízhatóbb eredményt adó teszt ára 28, illetve 30 ezer forint között mozog. Egyelőre Tolna megyében nem találtunk olyan magánegészségügyi intézményt, amelyik végezne akár ilyen garatból levett tesztet, akár úgynevezett gyors tesztet. Utóbbi az újbegy megszúrásával történik, előtte lehet enni, inni, és 20 perc alatt megvan az eredménye. Ez alapján meg tudják mondani, hogy az elmúlt időszakban már átesette az illető a betegségen, vagy jelenleg is zajlik a betegsége tünetmentesen. A gyors teszt ára néhány ezer forinttól 15 ezer forintig terjedhet. Stranc Róberthez, szekszárdi házi orvoshoz, a Magyar Orvosi Kamara Tolna megyei titkárához is rendszeresen fordulnak paciensek, akik bár tünetmentesek, de szívesen leteszteltetnék magukat koronavírusra, de nem tudnak hova fordulni. Az állami ellátáson kívül magánellátásban lehet úgynevezett gyors tesztekhez, illetve PCR-tesztekhez is hozzájutni. Ezek a magánszolgáltatók azonban nem Szekszárdon, illetve Tolna megyében vannak, hanem általában Budapesten és környékén, illetve egyéb nagyvárosokban, Debrecen például, ahol tudok, hogy van ilyen ellátó. Magyarországon április közepétől elérhető a magánúton tesztelés. Egyelőre úgy tűnik magánemberként csak Budapesten, Pest megyében, valamint Debrecenben tudjuk megoldani a koronavírus tesztelést. Határidőre elkészül a Bátaszéki Agrárlogisztikai Központ. Bár az időjárás és a koronavírus járvány is hátráltatta az építőket, az előre meghatározott időpontig átadják a létesítményt. Jelenleg az utolsó simításokat végzik a beruházók az 1500 négyzetméter alap területű épületen. Cangéza, az S+T Studio Kft. Ügyvezetője azt mondta, a nehézségek ellenére egészen biztosan időre átadják a létesítményt. Az ipari kapuk estek abba a szállítási problémába, hogy itt most már több mint egy hónapos a szállításnak a csúszása. 27-én rakják kamionba a termékeket, és véletlenül 29-én érkezik, tehát 30-án az átadás időpontjára lesznek beszerelve itt a dokkoló és a csarnokoknak az ipari kapui. Az építőanyag szállítása, a munkaerő hiánya és a vírusjárvány is hátráltatta a munkát, tette hozzá az ügyvezető. Bozsadik Robert polgármester azt mondja, ez Bátaszék történetének első jelentős beruházása, melyet az önkormányzat finanszíroz, hiszen a területi operatív program nyertes pályázata tette lehetővé az építkezést. Erre még nem volt példa a város újkori történelmében, hogy önkormányzati beruházásban munkahelyteremtés és vállalkozás élénkítés történjen meg. Ugye a megyei önkormányzaton keresztül toppályázatból 550 millió forintot nyertünk ennek a projektnek a megvalósításához. A következőkben a szükséges működési engedélyezési eljárás kezdődik, miközben a város folyamatosan tárgyal az üzemeltetővel a működtetés részleteiről. 12 órás műszakrendre tértek át a paksi atomerőműben az üzemeltetésért felelős dolgozók. A műszakváltások reggel 6 és délután 18 órakor történnek, az F1 portán csak kilépés, az F2 portán pedig csak belépés lehetséges. Új műszakrendre tért át az MVM Paksi Atomerőmű ZRT, valamint a ki- és beléptetés rendje is megváltozott. A korábbi 3x8 órás műszakból a 2x12 órás műszakrendre álltunk rá. Ez lényegesen csökkenti a kontakt számát, amikor esetleg a vírusterjedését elősegítő érintkezések történnek. Ezzel egy időben a portákon egyirányosított forgalmat vezettek be. Az F1 portán csak kilépés, míg az F2 portán csak belépés lehetséges. Az F3 porta működését, amely az északi és déli terület között biztosította a forgalmat, szüneteltették, a főjavítás időszakában szükség szerint ismét üzemelni fog. Az üzemviteles munkavállalók életében újdonság a készenlét bevezetése is. Ez azt jelenti, hogy a jelzés követő 2 órán belül rendelkezésre kell állniuk a munkahelyükön. Jól teljesítettek tavaly a tiszta áramot adó hazai erőművek. Több alkalommal is meghaladta a 80%-ot, ugyanis a széndioxidmentes termelés részaránya a hazai áramtermelésben áprilisban.
Az atomerőművek mellett klímabarát módon termelnek áramot a szél- és naperőművek, a geotermikus és vízerőművek. A hazai széndioxidmentes termelőegységek rendkívül jól teljesítettek az év első hónapjaiban. Január 1-től április közepéig a termelésben képviselt arányuk mindig 40% fölött volt. Márciusban többször megközelítette, áprilisban pedig több alkalommal meg is haladta a 80%-ot. Már közel 1000 segélycsomagot kaptak a szekszárdi rászorulók a város polgármesterének rendelete alapján. A csomagokért olyan személyek jelentkezhettek, akik már korábban is kapcsolatban álltak az önkormányzat humán szolgáltatási igazgatóságával, vagy akik a koronavírus miatt például elveszítették a munkájukat, vagy kényszerszabadság miatt nem kapnak fizetést. Kartondobozokban szállítják ki a szekszárdi önkormányzat segélycsomagjait a Városháza munkatársai és a helyi szociális bizottság tagjai. Az egységes csomagokba tartós élelmiszerek és háztartási fertőtlenítőszerek kerültek. A rászoruló családok az önkormányzatnál jelentkezhettek a csomagokért. Kaptunk egy 700-as listát, 700 nevet tartalmazó listát. Ők azok voltak, akik 2019-ben rendkívüli lakhatási támogatást kaptak az önkormányzattól. Első körben őket céloztuk meg, és ezzel párhuzamosan pedig egy e-mail címen lehet jelentkezni a szekof@szekszárd.hu e-mail címen. Az adományokat a város polgármestere által jegyzett helyi rendelet alapján osztja az önkormányzat a rászorulóknak. A felelős ennek a Szociális Bizottság egyébként, ő hozza meg a döntést, hogy kik jogosultak a csomag megkapására, és kinek kell jutatni a csomagot, de az egész csomagosztásnak a hátterében, annak a finanszírozásával rendelti hátterének a megteremtésében az önkormányzat, ebben az esetben a polgármester van, tehát az, hogy ezt a költségvetés oldalról is meg legyen a megfelelő fedezet, ahhoz a szükséges döntés a polgármesternek kellett meghoznia. A Szociális Bizottság elnöke azt mondja, szeretnék, ha az önkormányzat rendkívüli támogatására jogosultak köre a jövőben kibővülne. Azok, akik ugye most lettek munkanélküliek, most veszítették el az állásukat, és nem jogosultak ugye a álláskeresési járadékra vagy támogatásra, olyanok, akik önkéntes karanténba kényszerültek, azok, akik idős hozzátartozóikat ápolják. Ennek nyilván lesz egy sok-sok pontból álló szabályzása, ennek a részleteit mi kidolgozzuk, és polgármester úrnak kell ugye ezt véglegesíteni. Ács Rezső szekszárd polgármestere azt mondja, nem zárkozik el a további egyeztetéstől, és a már most megalkotott rendeletben is kibővítették a jogosultak körét. Én nyitott vagyok arra, hogy a rendeletmódosítás ennek a feltételeit megteremtse, és költségvetési oldalának a forrása is megteremtődjön. Egyébként magában a rendeletben nem csak erről az ezer csomagról, vagy nem csak erről a csomag mennyiségről döntöttem, hanem egy kicsit szélesebb körben teremtettem meg a feltételeit annak, hogy ne kelljen állandó rendeletet módosítani, hogy ha ne találtam bővülne kör, akkor a források ahhoz rendelkezésre fognak állni. A mostani csomagok jelentős része olyan családokhoz került, akik tavaly és már az előző ciklusban is jogosultak voltak az önkormányzat által akkor elfogadott rendkívüli lakhatási támogatásra. Ahhoz, hogy a támogatást most tárgyi felajánlás formájában tudják kézbesíteni, változtatni kellett a város szociális rendeletén. Ezekről szól ez a lista, akik tavaly a szociális osztálytól élelmiszer utalványban részesültek. És nem kellett, hogy négyszer részesüljön, tehát aki egyetlen egyszer is kért ilyen segítséget az önkormányzattól, az felkerült erre a listára. A szekszárdi önkormányzat segélycsomagjai közül már több mint 800 talált gazdára, a további 200 darab kiszállítása pedig folyamatban van. Mosható szájmaszkokat jutatott el a tamási önkormányzat minden helyi háztartásba. Családonként összesen 2 maszkot szállítottak ki az önkormányzat és a helyi intézmények munkatársai, valamint önkéntesek. De nem csak a háztartásokba, hanem a szociális szférában dolgozók és a városüzemeltetés munkatársai is kaptak a többször használható védőfelszerelésekből, amikhez a használatot és a tisztítás bemutató tájékoztatót is csatolt az önkormányzat. Vannak eltérő vélemények a szájmaszkok használatának szükségességéről, de én úgy gondolom, hogy nagyban növeli a lakosság szubjektív biztonságérzetét. A szájmaszk használata különösen közterületeken, boltokban, üzletekben. Én azt gondolom, hogy a helyes használattal megvéd, és védelmet nyújt ebben a helyzetben, és ezért úgy döntött a városvezetés, hogy
8000 darabot szerzünk be. Otthon készül a versenyekre Tolna egyik legfiatalabb, de talán legelhivatottabb sportolója. Rohr Luca még 8 éves sincs, de már táncban és a ritmikus sportgimnasztikában is szép eredményeket ért el. A koronavírus terjedése miatt most az interneten készíti fel őt edzője. Második lettem, de ugyanígy a csapattársam meg első lett. Büszkén mesél legutóbbi versenyéről a mindössze 7 éves tolnai Rohr Luca. A fiatal sportoló március 8-án szerezte meg idei első érmét ritmikus sportgimnasztikából. Pécsen volt, ott második lettem, és szabad gyakorlattal mentünk. Az mit jelent, mit kellett csinálni? Hát, hogy semmi szerrel, meg ilyenekkel nem is, csak így egyedül. A koronavírus miatt most nem tartanak versenyeket, a korábban modern táncban is országos bajnok lány ezért otthonról edz a tanárával interneten keresztül. Luca edzője azt mondja, nem könnyű egy ilyen idős gyerekkel a világhálón keresztül foglalkozni, de annyira elhivatott fiatalt ritkán lát, mint a tolnai lány, ezért a felkészülés még a mostani helyzetben sem esik igazán nehezükre. Lucával igazából már szerintem 3 éve találkoztam, amikor még a Paksi Sportegyesületben tornázott, de akkor még csak nagyon picike volt, ilyen 5 éves, de akkor is már rendkívül lelkes volt. Aztán, hogy sikerült Tolnára kihozni a ritmikus gimnasztikát szakosztályként, akkor ő is átigazolt igazából ebbe az egyesületbe. Hogy Lucának meddig kell még otthon edzenie, egyelőre nem lehet tudni, de az biztos, hogy idén a korábbi tervek szerint legalább 6 versenyen szeretne még részt venni az edzőjével. Regionális híreink következnek Baranya és Somogy megyékből. Elindult a Baranya Segít program, az egészségügyben dolgozókat támogatja a megyei önkormányzat. Kritikusan alacsony az ivóvízkészlet utánpótlás, locsolási tilalmat vezettek be Pécsváradon. Megújul a piac, a csapadékvízelvezető rendszer és úszoda is épül, korszerűsítik Vajszlót. Multivitamin italok, édességek, kávé, minden olyan ital és élelmiszer, ami az egészségügyben dolgozók jobb ellátását jelenti. Ezeket adományozza a megyei önkormányzata kedden indult Baranya Segít program keretében. Elsőként a frontvonalban dolgozó pécsi mentősökhöz látogattak el, a következő napokban az egészségügy más-más területén dolgozókat ajándékozzák meg, hogy kifejezzék hálájukat a munkájuk iránt, amit a veszélyhelyzet idején végeznek. Ajándékkal érkezik a Baranya megyei önkormányzat elnöke és munkatársa a pécsi mentőállomásra kedreggel. Segítő programot indítottak, hogy így köszönjék meg az egészségügyben dolgozók munkáját. A Baranya megyei önkormányzat elindítja a Baranya Segít programot, amelynek keretében az egészségügyi vészhelyzet végéig rendszeres segítséget nyújtunk a frontvonalban a járvány időszaka alatt mindannyiunkért küzdőknek, elsősorban az egészségügy területén szolgáltat teljesítő személyzetnek, orvosoknak és ápolóknak. A mai napon, amikor a programot elindítottuk, akkor a mentőszolgálat pécsi és baranyai betegeket ellátó telephelyeire hoztunk nagyobb mennyiségben felajánlást, multivitamin italokat, különböző ételeket. Elsőként a frontvonalban dolgozó mentősöket szerették volna meglepni, mondja megyei elnök. De az egészségügy más területein dolgozókhoz is mennek a következő napokban, hetekben, amíg a veszélyhelyzet tart. A Baranya Segít program kerete felülről nyitott, így folyamatosan lesz forrás az adományozásra. Tilos a kertet locsolni, gépjárművet mosni vagy medencét feltölteni a vezetékes ivóvízből. A locsolási tilalom április 20-án lépett életbe Pécsváradon. A baranyai település polgármestere azért rendelte el a szigorítást, mert a források, melyekből az ivóvízkészletet biztosítják, elérte a kritikusan alacsony határt. A korlátozás visszavonásig érvényes. Ilyen tartályokból vételeznek vizet Pécsváradon a közmunkások, hogy a közterületekre kihelyezett virágokat meg tudják öntözni. A baranyai településen ugyanis locsolási tilalmat vezettek be április 20-ától. Az intézkedést a polgármester rendelte el. Mint azt Zádori János stábunknak elmondta, a pécsváradi ivóvízkészletet javarészt karsztkutakból és forrásokból biztosítják. Jelen pillanatban ott állunk, hogy az aszályos időszak miatt a források egy része már teljesen ellapadt, és a kutaknak a hozama is jóval kisebb.
kisebb, és ezért a tárolóknak a szintje körülbelül 20%-on van, ami esténként ugyan kicsit javul, de tulajdonképpen a reggeli öntözésekkel minden víz lement, és továbbra is ezen a 20%-on marad. Ez pedig már a kritikus határ, emelte ki a polgármester. Éppen ezért rendelte el a városvezető a locsolási tilalmat. A lakosokra szigorú szabályok vonatkoznak. A rendelet szerint minden olyan vízfogyasztás, ami nem tartozik az alapvető szükségletekhez, gondolok itt az automosás, medencetöltés, locsolás, öntözés, ezek tiltottak, és a normál tisztálkodás és a vízfogyasztása, tehát az iváshoz szükséges vízmennyisége vehető ki a rendszerből. A szabályok betartását a város közterület felügyelői és a rendőrség is ellenőrizheti. Az önkormányzat pedig folyamatosan tartja a kapcsolatot a vízszolgáltatóval. Ha a szakemberek jelzik, hogy a vízszint elérte a normál szintet, akkor nem lesz már szükség a korlátozásra. Így az intézkedés visszavonásig érvényes. Cél a gazdaság fellendítése és korszerű szolgáltatások biztosítása a lakosság részére, mondta stábunknak Vajszló polgármestere. Horváth István elmondta, ezek eléréséhez felújítják és kibővítik a településen működő piacot, korszerű épületbe költözik a családsegítő szolgálat, valamint a csapadékvízelvezető rendszert is fejlesztik. Emellett hamarosan egy új tanúszoda is épülhet a baranyai községben. Így néz ki jelenleg a piac Vajszlón, azonban a baranyai településen hamarosan teljesen megújul a terület. Az árusító helyet ki is bővítik, és a helyi termelőknek is biztosítanak standokat. Az önkormányzati épület mögötti, még üres területen később különböző rendezvényeket is szerveznek majd. Ez a beruházás egy 150 millió forint értékű uniós pályázat keretében valósulhat meg. A polgármestertől megtudtuk, hogy emellett a szociális alapszolgáltatásokat is fejlesztik, szintén pályázati forrásból, ami közel 80 millió forint. A családsegítő szolgálat egy modern irodába költözhet. Horváth István elmondta, az egyik legégetőbb probléma a belterületi csapadékvíz elvezetése. Ezt egy újabb 80 millió forintos pályázat útján korszerűsítik. Ez a beruházás, valamint a szennyvízhálózat fejlesztése is szükséges továbbá ahhoz, hogy egy újabb nagyszabású építkezés vehesse kezdetét. Vajszlón fog kezdődni egy uszoda építés, ami gyakorlatilag tanúszoda építési programba került ide. Itt elég széles kör lobby kellett az annak idején. Sejjé tankerülnek nagyon nagy része volt, hogy elintézze, hogy ide a járásunkba, Sejjé járásba is kerüljön egy tanúszoda, és földrajzi fekvése miatt Vajszló kapta ezt a helyszínt. A polgármester kiemelte, a kivitelezési munkálatok a tervek szerint a közeljövőben elkezdődnek. Cél, hogy Vajszló lakosai korszerű körülmények között éljenek, és lehetőséget biztosítsanak a gazdaság fejlesztésére, valamint a sportélet fellendítésére. Végül mutatjuk újra röviden Tolna megye legfontosabb híreit. Segítik a vállalkozásokat, bérleti díj fizetési moratóriumot vezetett be Szekszárd polgármestere. Koronavírus teszt magánúton. Tolna megyében egyelőre még nem tudunk teszteltetni. Agrárlogisztikai központ határidőre elkészül a beruházás Bátaszéken. Segítenek a rászorulóknak, már közel 1000 csomagot osztott ki a szekszárdi önkormányzat. Csütörtökön folytatódik az alapvetően napos, csapadékmentes időjárás. Kis körzetekben gomoly felhősödés zavarhatja olykor a napsütést. Az évszakos átlag körül alakul a hőmérséklet. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint érdekes, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Már köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!